Közel 5 év szünet után 2016. július 15-én újra megnyitotta kapuit az úszni, fürdőzni vágyók előtt a Gödöllői strand. A Premontrei Gimnázium és a Kikelet óvoda mellett található létesítményét a tavalyi évben kezdte el felújítani a Szent István Egyetem. Nagyon fontos eseménynek gondolom ezt a mait, hiszen ha kicsit távolabbról nézünk erre a történetre, akkor elmondhatjuk, hogy Gödöllő vízesport életének az újraindítása kezdődik a mai nappal. Ugye az előzmények tekintetében annyit lehet tudni, hogy 12-ben a város lemondott erről a létesítményről, bezárták, mert néhány 10 milliós költség nem fért bele a városi költségvetésbe az üzemeltetés céljára. Ekkor az egyetem ugye nem bújt az elefántcsontoronyba, hanem nekiállt, és megalkottak egy olyan sportkoncepciót, ami gyakorlatilag Gödöllőt, Gödöllő környékét, az óvodától az egyetemig a vízesportok környékére tudja vonzani. Ennek a célnak felel meg első lépésként ez az uszoda, vagy strand. A következő lépés majd az lesz, amikor a gödöllői uszodát nyitjuk meg, szintén az egyetemnek a jóvoltából közreműködésével, ugye állami nagyberuházás keretében. Ez jelen pillanatban, tudom, sok gödöllőit, gödöllő környékét nagyon érdekel, úgyhogy engedjék meg, hogy két mondatot azért erről is mondjak. A tervezés olyan fázisban van, hogy a gyorsítás érdekében a tervezési és kivitelezési közbeszerzést egyben írják ki. A jelenállás szerint remélhetőleg, mire ez a ma átadott vagy ma újra nyitott strand bezárja a kapuit szeptemberre, addigra ez az eljárás ez befejeződik az NSK-nál, és az eljárás vége az lesz, hogy év végére meg lesz a kivitelező, tehát a teljes tervezés, engedélyezési tervezés és kivitelezési előkészületek megtörténnek, úgyhogy jövő tavasszal remélhetőleg elkezdődik a nagy uszoda építésének a munkája is. Ezzel a stranddal nagyon jó ki fogják egészíteni egymást, és remélem, hogy az egész komplexum szolgálni fogja azt a célt, amit a tanulsportolói mozgalom keretében az egyetemen nagyon gondosan fölépítettek, tehát a környékről, az óvodától az egyetemig lényegében egy vízesport központtá alakultak ez a két létesítmény. Figler Kálmán, a Szent István Egyetem kancellárja kiemelte, a strand újbóli megnyitása több szempontból is hiánypótló lépés. Egyrészt valóban úszoda, illetve vizes sportokra alkalmas létesítmény itt a környéken nincs, tulajdonképpen sem a városnak, sem az egyetemnek. Hiánypótló olyan szempontból is, hogy egy új koncepció mentén lett felépítve ez az egész dolog. Gyakorlatilag az egyetem, illetve a kialakított sportkoncepció alapján a KFT-nk, a CIA Sport KFT, egyrészt pályázatokból, másrészt pedig önerőből valósította meg ezt a beruházást. Én ezt nagyon fontosnak tartom, továbbá azt is, hogy ebben a helyiek is segítettek, ha jól láttam, festéssel, egyéb olyan rendezésekkel, ami méltó környezetet tud biztosítani ennek a komplexumnak. A 130 millió forintos felújítás műszaki paramétereiről Balázs Zoltán, a CIA Sport Kft. Ügyvezető igazgatója beszélt az átadó eseményen. Ez a mögöttem látható első részben egy 1,90 mély, 25 méteres medencét sikerült megvalósítanunk. A keresztbe lévő falat igazából azért tettük be, hogy leválasztjuk a kisebb részt, vagy a mélyebb részt, meg a kevésbé mély részt, és a fal mögötti medence térben pedig egy 1 méter mély, kimondottan gyerekeknek úszás, oktatásra akár, és gyerekeknek szolgál a medence, és a leghátsó részben pedig megmaradt a baba korosztálynak is a lehetőség. Szeretném kiemelni, hogy eddig korábban ugye a régi medence az úgy működött, hogy befolyt a víz és elfolyt, ez nagyjából ennyi volt a tisztítás. Most egy teljesen új, modern, vízforgatós, szűrős rendszert kapott mind a három medenceegység, automata vegyszeradagolókkal és egy ilyen komoly gépészettel. Szeretném kiemelni azt is, hogy be tudtuk csatlakoztatni a már korábban meglévő napkollektorokat, ezeknek kisebb felújításával szeretnénk még kellemesebbé tenni a víz hőérzetét. Feszített lett a medence, nem körben, hanem ugye három
három oldalról. Ez azt gondolom, hogy a fürdőzőknek és az úszóknak mindenképpen segítséget jelent. Mint lecseréltük az öltözőkabinokat, teljesen új öltözőkabin épült, és majd nagyon szívesen megmutatom a mellékhelyiségeket, amire azért vagyok büszke, mert eddig volt ugye két kisebb mellékhelyiség, egy női meg egy férfi, ezt kibővítettük, teljesen fölújítottuk, illetve mellé építettünk még hozzá, úgyhogy azt gondolom, hogy most már teljes mellszélességgel várja a mellékhelyiség is a pancsolókat. Talán még amit szeretnék kiemelni, hogy valóban vannak még terveink. Nyilván forrás kérdése, de nagyon sokat dolgozunk azért, hogy esetleg egy sátorfedést télére tudjunk tenni a medencékre. Ez igazából az egyetemi sportban is nagy jelentőséggel bírna, mert az egyetemisták nagyon szeretnének úszni, de hát ugye nincs nekik hol. Ráadásul ami fontos, hogy a hallgatói vonzerőnevelés és az a régiós együttműködés, amiről a képviselő úr beszélt, annak egy alapja lehetne az, hogy az úszásoktatást, a úszás edzéseket akár, és majd később ugye a vízilabda edzéseket, vagy akár egyből el tudjuk kezdeni, de az ugye ősszel is meg télen is szükség van a medencére. Valamint azt is kiemelném, hogy ezzel párhuzamosan elindítottunk egy sporttábort, úszói sporttábort, ami már hétfőtől várja a gyerekeket. Igazából kisgyerekektől a nagyobbakig felkészült csapattal, olyan csapat végzi ezt a tábort, akik hosszú-hosszú évek óta gyakorlatilag a környéken, illetve Budapesten is nagyon sok gyereket foglalkoztattak már és tanítottak meg úszni. Szeretném kiemelni a Magyar Vízimentő Egyesülettel való együttműködésünket, akik segítenek abban, hogy szakképzett, profi úszómestereink legyenek. Van saját úszómesterünk is, de az ő támogatásukkal még intenzívebben és még szakmaiabbá tudjuk tenni ezt az egész tevékenységet. Még a terveinkben szerepel jövő tavaszra mindenképpen, hogy a női napozó részt is felújítsuk a gépházzal együtt, illetve így, hogy most ránéztem, eszembe jutott, hogy gyakorlatilag itt az egész kerítést újraépítettük, és egy teljesen új zuhanyzó helyet is építettünk, úgyhogy azt gondolom, hogy alapjaiban megújítottuk ezt a kis strandot. Nyilván tartalommal már nekünk kell közösen látogatóknak megtölteni, és azt gondolom, az egésznek az értékét azt fogja megadni, hogy mennyire érzik itt jól magukat az emberek. Sok-sok apró teendőnk van még, minden nap eszünkbe jut valami, hogy hú, még ezt is lehetne, meg azt is lehetne, ezeket folyamatosan fogjuk bővíteni. Jövő héttől már a büfé is üzemelni fog, úgyhogy ez is egy kicsit segíti az itt eltöltött perceknek a kellemesebb kihasználását. De szumma-szummára nagyon sok mindent lehetne még erről beszélni, azt gondolom, de a lényeg, hogy sikerült összehozni. Én nagyon szépen köszönöm mind a képviselő úrnak, mind pedig az egyetem vezetésének, kancellár úrnak, hogy partnerei ennek az egész sportkoncepciónak, és azt gondolom, hogy az igazi nyertesei a jövő fiataljai, a jövő gyerekei lehetnek, és hogyha hozzá tudunk járulni ahhoz, ami egy nagyon fontos cél, hogy Gödöllő és az egyetem vonzás közvetében lévő fiataloknak minél nagyobb aránya tanuljon meg úszni, és ez része lehet ez a kis strand a nyári foglalkozásaival kapcsolatban, akkor azt gondolom már megérte, az összes többi pedig mind csak ráadás. Az egyetemi strand július 15-én tehát megnyitotta kapuit. Hétköznapokon 7 és 19 óra között tart nyitva, hétvégén és ünnepnapokon 8 és 20 óra között várja majd a vendégeket. További napra kész információk a Sziasport Facebook oldalán találhatók.